Ez pedig a változókor, vagyis a klimax, amiről majd Gornagy Máriával is beszélgetünk. Ugye nagyon sok nő életét megkeseríti ez a dolog, amiről sokszor azt hiszük, hogy a menstruáció elmaradását jelenti, holott nem, sok fizikai és lelki tünetei is vannak, és hölgyeim, egy viszonylag jó hír, férfi klimax is van állítólag. No, de hogy igazából ez mit jelent, dr. Rucz Árpád szülésznőgyógyásszal tisztázunk, jó reggelt kívánok. Az mitől függ, hogy mikor kezdődik el a változókor, vagyis a klimax egy nőnél, mert hallottam egy olyanról, hogy összefügg azzal, hogy a menstruáció egy kislánynál minél hamarabb kezdődött, annál korábban hozza majd el a menopauza időszakát. Igen, van ilyen összefüggés is. Igen? Ezt általában európai embereknél, illetve ezen az égővön körülbelül olyan 45 és 52 év között marad el a menstruáció. Maga a menopauza az utolsó vérzésnek az elmaradását jelenti, és az ezt követő életszakasz tulajdonképpen a klimaktérium. Azért mondom életszakasz, mert furcsa módon nem egyformák a hölgyek. Tehát van, aki észre sem veszi, van, akinél pedig olyan viharos tüneteket okoz, hogy nem tudja a munkáját ellátni. De ez mitől függ? Alkati sajátság tulajdonképpen, de az biztos, hogy ugyebár a petefészek működése az 45 éves életkor után csökkenni kezd, és ezek a változókori tünetek, ezek mindenféleképpen a petefészek működésének, az ösztrogén hiánynak tudhatók be. Magyarul a hormonokat kell hibáztatnunk az egészért. Így van, meg hát a 45 éves életkort, illetve azt követő életszakaszt. Mik azok a leggyakoribb tünetek, amikkel megküzdenek a nők? Most nem a szélsőséges esetet mondom, inkább előbb a szelidet. Igen, hát azért mondom, hogy szinte mindenkinek kialakulnak valamilyen mértékben. A leggyakoribb a hőhullámok, amik van, akinél csak napjában néhányszor, van, akinél pedig 10 percenként jelentkeznek. Aztán az éjszakai verejtékezés, az alvászavar, ami ezzel összefügg tulajdonképpen, szívdobogásérzés, feszültségérzés, tehát ezek mind először vannak ugyebár testi tünetek is, megváltozik a testalak, úgynevezett centrális típusú elhízás alakul ki. Az mit jelent? Az annyit jelent, hogy inkább a felkarra, illetve a törzse réteg zöldbeki a zsír. Igen, tehát gyakorlatilag megváltozik a testalak, és ezt a hölgyek sajnos észreveszik, ettől feszülté válnak, teljesen jogosan, tehát egy csomó pszichés probléma is társítja ezeket a testi tüneteket. Na és a pszichés problémák hogy jelentkeznek? Hát gondolom, hogy ez is azért köszönhető a hormonoknak, amik például a szülés után is ugyanis az ösztrogén itt szórakozik a nőkkel és hangulatváltozást okoz. Ez aztán a másik véglet? Döntően azért azt kell tudni, hogy mondjuk egy súlyosabb esetben, hogyha egy hölgynek például egy éjszaka kétszer föl kell kelni, és le kell tusolni, mert olyan mértékű az éjszakai verejtékezés, akkor egy borzasztó fáradtságérzés alakul ki. Minden éjszaka valakit fölkeltenek kétszer, akkor ugye előbb-utóbb egy krónikus fáradtság alakul ki, amitől feszülté válik, ideges lesz, és hát mondom, még plusz a testalak megváltozása is gyakorlatilag azt eredményezi, hogy mind a munkahelyén, mind a családjában konfliktusok lesznek. Hogyan lehet legalább enyhíteni ezeken a tüneteken? Számtalan gyógymód van, hát kezdve azon, hogy bár megfelelő táplálkozással, elsősorban gyümölcsökkel, kicsit több testmozgással lehet enyhíteni a tüneteket. Aztán vannak különböző fitoösztrogének, amik még nem hormonok, mert hormonhiányról beszélünk ugyebár. Vannak hormonhatású készítmények, amik szintén jótékony hatások, és vannak megbízható, kis hormontartalmú tabletták, hüvely krémek, amik gyakorlatilag enyhítik a tüneteket, sőt, tökéletesen meg is szüntethetik. Apropó hüvely krémek, tehát ez már az intim életet és egyáltalán, tehát a szexualitást is befolyásolja és okozhat problémákat. Így van, hát ösztrogén hiányában a hüvelynyálkahártya elvékonyodik, a benne lévő mirigyeknek a termelődése az lecsökken, és ezért fájdalmassá válik az együttlét. Nyilván ezek után a hölgyek kerülik a szexuális együttlétet a partnerükkel. Egyrészt, másrészt meg gondolom, hogy ha a hormonok hirtelen változnak, akkor ez a kedvet is befolyásolja. Így van, ez a libidót is csökkenti. És akkor most a fizikai tünetek mellett ott vannak a lelki tünetek, ezek szerint azokkal mit lehet csinálni? Hát én nekem az a véleményem, hogy ha valakinél nagyon hevesen jönnek ezek a tünetek, akkor nem érdemes szenvedni. Tehát mindenféleképpen szakemberhez kell fordulni. Az országban számos menopauza szakrendelés működik, és ezt igenis gyógyítani lehet. Tehát naponta egy tablettával gyakorlatilag megváltozik az élete annak a hölgynek, aki egyébként már mondom szinte testileg és fizikailag gyakorlatilag a padlókban. De miért félnek akkor a hölgyek ezt igénybe venni? Mert azért nagyon sokan azt mondják, hogy ők nem is van egyfajta hormonellenes hangulat. Pár évvel ezelőtt ugyebár voltak olyan hírek, amelyek gyakorlatilag hormonterápia ellen szóltak.
ez gyakorlatilag nem igaz. Én 10 éven keresztül Klimax ambulanciát vezettem. Hogyha megvan az a fajta kapcsolat, tehát egy megfelelő onkológiai éberség, úgy szoktuk mondani, ami annyit jelent, hogy évente a rákszűrés és évente, 2 évente a mammográfiás vizsgálat történjen meg, akkor biztos, hogy időben felfedezhetők azok a gondok, adott esetben az emlőelváltozások. Nagyon szépen köszönjük, tehát a szakorvos tanácsát mindenképpen érdemes igénybe venni, már csak azért is, hogy a doktor úr említett, hogy előbbre tolódhat a Klimax érkezése is, ahogy a leányoknál mostanában a menstruáció is hamarabb érkezik. Nagyon szépen köszönjük.